egy kevés ilyet, és 3-szor annyi vízre. Jó. Place the meal on the serving table and ring the bell. Ó, bassz, értem már mi van! Hé! Ne! Basszus! Hát ez... Basszus, ezt így meg kell sütni. Úristen, ez most megromlott, vagy mi van? Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Ezúttal a Shell Games-nek a legújabb játékát, a Lost Recipes hoztam el nektek, amit amúgy tőlük kaptam kulcsot tesztelésre, és ennek megfelelően fogom így kipróbálni a játékot igazából most először. De egy kicsit vágni fogom majd a videót, hogy egy kicsit pörgősebb legyen, mint amúgy, hogyha esetleg szükséges. De a lényeg az, hogy ebben a játékban ilyen recepteket fogunk feléleszteni, ilyen rég letűnt recepteket. Tehát ez azt jelenti, hogy régi korokban, amit ettek az emberek, olyan kajákat kell készítenünk. Szóval egy elég érdekes koncepció. You wanna cook for ghosts, huh? Elvileg Then you can learn a szellemeknek bunch of fogok traditional recipes. főzni. Thinking about it. Időszámítás előtt Have 400-500-ban fun out ették there. ezt a You're going kaját. to do great. Állítólag And szakértőkkel konzultáltak a készítők, hogy tényleg autentikus kaják legyenek, és úgy is készüljenek el. Azt a minden, itt egy valódi Let's konyha. get you situated. I've got a lovely recipe I want De you itt to egy try. kicsit olyan, mintha Follow me. hibás lenne a felirat. Nézzük akkor, mi ez? Van valami grapes, grains, olive, tehát különböző... Fill a mixing bowl about a third full with olive oil. Szóval meg kéne találnom ezeket az alkotóelemeket szerintem. Szóval a lényeg az, hogy itt ezen látjuk azt, hogy mi a recept. És itt látható, ez valami körök kaja lesz. És az a lényeg, hogy olívaolajból készül. Tehát meg kell fogni ezt, és félig kell megtöltenem a tálat. Oliva... Mi? Tört. Akkor a harmadáig kell megtölteni, szerintem eddig. Olívaolajjal, jó. Add to the marinade. És akkor 1 most spoon kell a of thyme marinédet and 3 spoons hozzáadni, of rosemary. és az pedig, mi az Isten az a marinéd? Gondolom, hogy ez a kép alapján, tehát, hogy 1 kanállal kell belőle belerakni, és akkor rozmaringot 3 kanállal. 1 kanál. 1, 2, 3. Jó, meg vagyunk. Következő lépés. Add És the akkor olives and let them marinate. még kell hozzá... olivát kell adni, nem olívaolajat. Jó, meg vagyunk. És akkor In in the mortarium, use the pestle to grind zea and barley grains into flour. It should be half full of flour after grinding. Szóval, nekem most meg kéne találnom a mortár, vagy a mortár, hogy hívják azt, morzsolót, nem tudom. És abba kéne átraknom. Tehát, várjál, use the pestle to grind zea and barley grains into flour. Na, ez egyértelmű, hogy ez a játék nem könnyű, hogyha nem tudod az alapanyagok neveit angolul. És az az igazság, hogy nem tudom az alapanyagok neveit angolul. Szóval egyelőre a képekre hagyatkozol. Ez nem az volt, basszus. Don't worry about spills. Azt mondja, hogy ne aggódjak amiatt, hogyha szemetelek vagy valami. Na nézzük, szerintem ezt kell bele, és akkor ezeket a dolgokat kell összemorzsolnom. Azt hittem, hogy másod kell morzsolni, de talán kész vagyok. Jó, ezt gondolom nem kell benne hagyni. És akkor
Add a spoon of salt and splashes Só kell of vele. sourdough starter, water, oil and milk. Fú, basszus. Hol találom a sót? Ez a só. Ja, egy kanálnyi só kell, szóval megvan, és kell ez a nagy köcsög, nem ez. Look at all these ingredients. We want about a 5 to 3 mix of flour to Okay. liquid. That's the ratio for most bread, and it will get us the Ez is consistency kell, we want. olívaolaj, Take your time measuring things out. és We tej, are in ez no lesz a rush. tej. Ó, bocsánat, hogy kiöntöttem. Nehogy elázzon. Túl sok. És... Perfectly round and smooth. Wonderful. És most gyúrnom kell? Nézzük, és Fresh akkor... charcoal we light if added to the old coals in the oven. Oké. És akkor... Split the dough in half with a knife. Roll it with a pin to flatten. És hol tudom felvágni? Itt, szóval ezt félbe kell vágnom. És aztán utána ki kell egyenesítenem, sokkal That's könnyebb, mint starting to look valóságban. like a pita. Egy pitát? Tényleg ez olyan, mint a pita. Így kell csinálni egy pitát. Put the pitas in the oven and close the door. Aha. Good. Those look a little pale. They feel undercooked to me, don't you think? Push. Pour off the marinade and put the olives in a small bowl. Remember to serve the grapes too. Pour off the marinade. Ez kell? That pita smells perfect. Quick, don't let it burn. Nem! Megég a pitám! Kuh! Kuh! Szuper. És akkor most... Fogalmam sincs, mi van. The pitas are done when they are place the meal on the serving table and ring the bell. Kiplöccsen! Kiplöccsen! Ne plöccsenjél ki! Ne pacsanjál meg ilyenek. Na. Ja, hogy oda kell vinni. Gondolom, hogy ez az amúgy. Tadadam. What a wonderfully simple recipe, but so nutritious. Don't you think? Így. És még kell a bizbasz is. Ez is. Tálastul! Jön a kaja! Vacsora! Let's see how we did, shall we? Nyabukia. Ne nézzük. Na, mit mondasz? Mi az értékelés? Halló? Ne fagy ki! Ne pagolj! Hát ez nagyon jó. How about it? Want to try another recipe? Tészt 4 csillag lett, de valami pág miatt nem mutatta jól, hogy hogy sikerült, de 4 csillag lett. Szóval azt mondom, hogy ez egy elégedett vevő lehet, így elsőre. We sometimes call them honey tokens. They were given out as prizes at the Olympics. Ne nézzük. Kell nekünk... Mi a bizbasz? De amúgy érdekes tényleg, hogy ilyen nagyon-nagyon-nagyon régi recepteket csinálhat. És... ja, még egyre meg kell néznem, hogy hogy kell In the csinálni. mortarium, use the pestle to grind Z grains into flour. Az a jó, hogy képpel It's van will itt, be hogy mit half full kell of flour csinálni, after remélem, hogy grinding. ez így is marad. Jó. Ez... Grinding flour from scratch takes a lot of elbow grease, doesn't it? Nem tudom, mi ez a felbökrész, szóval na.
Add a spoon of salt, some water, and a splash of So- sourdough starter to form. A little bit of salt can Kicsi make a sweet dish víz. taste even sweeter. Ezt meg kell locsolni ebben is. Ez már sok. Don't worry about spills. That looks perfect. Királyság, Over kész here, vagyunk. where I am. Oda megyek, jó? És akkor ez fahéj lesz. Smooth until it's a round ball. Then De let mondhattad it volna, rise. hogy hozzam. Nem? Na jó, jó, ez már elég labda alakú, nem? Let it rise. Ah, mi? Fresh charcoal will light when added to your old grill fire. Ah, Ez az. the grill is better for lucumades. Igen, értem. Akkor most olajat kell felmelegítenünk. Egészen addig... Ne borulj ki! Amíg el nem kezd forni. És a forrást azt nem tudom, hogy látjuk. Bring the large dough ball over to the pan. Scoop out at least 6 dough balls, dropping each one into the boiling oil. 3, 4, 5, 6. Jó. Ez már olyan, mint a forna, nem? Olyan hangja van. 1, 2. Oh, white balls, perfect. We want to get the oil hot enough to boil. Basszus. Kell még olaj! Those look a little pale. Gyere! They feel undercooked while you're waiting for Így. those to fry. Ne! Take a look out the window. That's Parthenon. We just finished it. Oké, kézzel is ki A tudom venni. magnificent monument to the goddess Ki az, Athena, aki the kézzel veszi patroness ki? of Athens and goddess of wisdom and war. Hogyha már aranybarnára sültek, akkor mindent a tányéra kell rakni, ezt gondolom félre rakhatom. Hát ez már olyan aranybarna, nem? Nekem ez már olyan aranybarnának tűnik. Jól van. Oké. In earthen bowl, combine half water and Ezt hogy half lehet honey. elzárni? Hogy lehet elzárni? Nem tudom. Ja, akkor most mehetünk a Earthen Bowl. Inkább félrerakom, és akkor nem fogok leégni. Tehát the Earthen Bowl combine half water and half honey. Szóval oda kell mennem. Tehát, hogy jó sok mészret raknak bele, te. Ez nem semmi. Fele víz, fele The méz. food of the gods. Vágod? Ambrosia. Nagyon durva. Move the pan aside and bring the bowl of honey mixture to a boil. Mi van? Use the spoon to dip each golden dough ball in the still hot honey mixture. When they are shiny, return them to the plate. Opa! I can't wait. De az alja nem lesz olyan, nem? Nagyon fura. Fura. Nem mindegy. Tehát hogy nem kell, hogy teljesen ellepjél. Ezek csak tudtak régen is kaját is csinálni, szóval na. Na nézzük. Use the grater to sprinkle some fresh cinnamon on top of each Na dough jött ball. a fahé. Nem állj, TS leszek a végén. Oh. In another bowl, add 1 part wine, 3 parts water, a splash of honey, and a cinnamon stick. Aha, szóval most valami másik tálat kéne keresnem. Nem. Mi van?
Ebbe kéne? Nem, mert ez nem az. Ez sem jó. Mibe rakja? Ja, itt van. Jó, tehát akkor adok bele ilyet. When you're using the wine from the end of harvest, you always want to spice it pretty heavily. Tehát egy kicsi bor, 3-szor annyi víz. Vagy jó, mert chillingel, ha jó. És akkor egy nagyon kicsi méz. És dobjunk bele ilyen bizbaszt, ami... Cinnamon's my favorite szerintem ez spice. sok. Hey, you know, cinnamon bark used to be more valuable than gold. Ó, értékesebb, mint a arany. Jó. És... Keep the honeyed wine until it's boiling. Na akkor... Ezt meg kell melegíteni egészen addig, amíg forni nem Serve kell. the heated wine in a kilix. És ebbe kell majd A tálalni. kilix is by far the best way to drink wine. It's shallow, so it makes you want to slow down, sit back, relax, debate some philosophy. Szerintem All ez that már good for, stuff. nem? Aha, mert lecsen. Adok bele az is. És Place akkor... the meal on the serving table and ring the bell. Mehetek kiszolgálni a szellemet. Kaja! Are they ready? Let's give them a try then, shall we? Na nézzük meg. Yamas. Gotta say, these are pretty good. Nem volt rossz. Na, helyes. Nem volt rossz, ügyes voltam. 3 csillag. Remarkable. Lehetett volna jobb is. This ghost chef A job. főzésemmel volt gond, de ez valószínűleg nem ége, vagy nem főztem meg eléggé a kaját, de kezdésnek nem rossz. Na, ez volt a másik főzésem. És most legalább nem fagyott ki. Tök jó, amúgy azt hittem, hogy egy kicsit ilyen kitalált receptek lesznek benne, de az, hogy valóban ennyire tényleg olyan, hogy lehetséges, hogy meg tudnám én is csinálni itthon, hogyha mondjuk nem egy csomó olyan alapanyagból lenne, amire allergiás vagyok, akkor lehet, hogy tök jó lenne. De ez már volt. Ha így fogom majd kinézni a végén, kell majd pita, tehát megint először úgy tűnik, hogy pitát kell csinálni. In a mixing bowl, combine equal parts wine and honey. Ugyanannyi, Ha! As they say, enino alicia. ugyanannyi In bor wine, kell, there is mint truth. If you ask me though, some of those méz. truths might Hol a be better méz, left unsaid. basszus? De vagy a méz? Wine and honey, I can't wait. Oké, még azért kell egy kis bor bele, mert így valahogy olyan narancságásabb, nem? Jó lesz ez. Add spices to the marinade. Oké, szóval One egy spoon kell two koriander, spoons az garlic, melyik a jó one spoon Isten? marjoram, one spoon rosemary, and 2 spoons of silphium. Tehát a garlic, ebből tudja, hogy 2 kell, szóval ez 1, 2. És ebből a vidágból is 2 kell. You know, it's been harder and harder to find silphium. I suppose a high demand will do that to a plant. Nehéz találni ilyen szilfiumot, nem tudom mi ez amúgy. Ez a... aha. Kész. És akkor most Use a knife késsel to chop the pork loin evenly into 8 cubes. 8 so that it can be egyenlő made részre with kell meat. osztani. Really, but pork's my favorite. Úgy a legegyszerűbb, hogyha így csinálnám. Hát, de ügyes vagyok. Add the pork cubes to the marinade and let it sit. Jó, tehát benne kell áztatni. Legyen. In the mortaring, use the pestle to grind Z and barley grains into flour. Na, It szóval will akkor be megint half most full of flour after grinding. megint pitát csinálunk, azt hiszem. Királyság. Jó, meg is vagyunk. És akkor jön itt az, hogy Add a spoon of salt só and egy splash kanál. of sourdough starter, water, oil and milk.
Szorduch. Mi az a szorduch? Nem tudom, de gondolom ilyesmi. Jó. Elvileg kész van. You're getting good at this. Ja, egyre ügyesebb vagyok. Smooth the dough, fresh charcoal will light if added to the old Úgyis le coals kell in majd the rakni, oven. szóval. Begyújtok egy kicsit. Jó, megvan, és akkor mit van? Split the dough, fresh charcoal will light. Split the dough in half with a knife. Roll it with a pin to flatten. Felvágjuk. És ki egyenesítjük. That's starting to look like a pita. Így van, és Put the pitas in the berakjuk. oven and De ez olyan from the picike oven lett, is nem? what look wonderful. Now, while that's Na, baking, nézzük. let's start a fire under the grill. Jó, és akkor Fresh most charcoal will light when added megint to így your fogunk old grill sütni. fire. Jó. Pour off the marinade from the pork cubes. Put 4 cubes on each skewer. Nem mondod, hogy a görögök is használtak evőpálcát? Vagy csak azért, mert úgy akartam megfogni, mint a hasit, tehát így egy kézbe. De úgy tűnik, hogy azért azt úgy nem lehet. Prepare a kilix of 1 Nem lehet part wine megfogni. and 3 parts water. Na várjál, mert mi van? Ja, ezt ide kell rakni. That smells perfect. Quick, don't let it burn. Nem, ez nem lett olyan nagy ez a pita. Ez elég... Mi van? Ebbe a tálba kell raknom. Egy kevés... kevés ilyet, és 3-szor annyi vízre. Jó. Place the meal on the serving table and ring the bell. Ó, bassz, értem már mi van! Hé! Ne! Basszus! Hát ez... Basszus, ezt így meg kell sütni. Úristen, ez most megromlott, vagy mi van? Nem úgy néz ki, mint... Amíg... Óba! Hát, na. That smells positively divine. Nagyon jól néz ki, Keep igen, turning csak... until all the pieces are done. Ja, jó, értem, tehát ez így, mint egy saslikba fek. Don't worry about spills. Így. Úgy. Ha. Just listen to that sizzle. Menni fog ez. Szóval ez nem evőpálca. Jó. Csak azért, mert Japánban főznek ebben is, tehát hogy ebben forgatják a hús, vagy mit tudom én. Aztán... Ó! Te várjál már, mert nem mindegy, hogy melyik irányban tartom. Hát ez nem úgy néz ki szerintem, mint a képen, vagy igen? Ez már jó. És ez is jó, szuper. Jó. Készen vagyunk. Oda megyek. So this particular kilix is called a night cup. Whenever you are ready for me to try the food, just ring the well. Na Let's give this a mutasd little mit taste. csináltam. Zabály. Egyéb. I wish we had more time together. There are so many more recipes I'd love to share. No. Not good, I'm afraid. Well, don't be too hard on yourself. Nem jó, Practice azt makes mondja. perfect. Why don't we give it another go? Igen, mert elraktam az egész tálat sülni. Egy csillag? Oh, 2. didn't go quite as expected, huh? 2. That's okay. A prezentáció se volt The szép. only true wisdom is in knowing you know nothing. Oké. Keep trying. Hát ez így folyamatosan csökken a tendenciámban a minőséget illetően. Negyen, megpróbálom még egyszer. És Oh, you're ezután going most to nagyon... love this one. It's called souvlaki, roasted meat on a stick. Absolutely delicious. Great Már marinade előre is the secret to great souvlaki. bemelegítek. És tudom, hogy itt izé kell... Jó, ezt előre megcsináltam.
In a mixing bowl, combine equal parts Ugyanannyi. wine and honey. Ha! As they say, en Bor. alicia. In wine, there is truth. If you ask me though, És some of ugyanannyi those truths might be that míz. wine Jó and sok honey, méz, hallod? I can't wait. Jó sok méz. Honnan volt ennyi pénzük? Add spices to the marinade. 1 spoon Egy. coriander, 2 spoons garlic, 1 spoon marjoram, 1 spoon rosemary, and 2 spoons of silphium. You know, it's been harder and harder to Királyság. find silphium. I suppose És akkor most yes, that akkor- looks good. Hey, souvlaki can be made with any meat, really, but pork's my favorite. Jó, és akkor mehet a következő. Add the pork cubes to the marinade and let it sit. Oh, these are going to taste good. I can feel it. Jó, ázzon át. És akkor In the most mortarin, csináltam use the ezt a pestle to részét. grind Z Ezt and már barley megcsináltam, grains in, add the és spoon akkor of kell salt nekem egy and nagyon slashes kevés of sourdough starter, water, oil and milk. só, Don't worry about spills. ilyen, Hey, this sourdough starter's been Yeah. in my family for generations. és Never fails to make a good pita. jó lesz, ez egy You're kicsit getting nagyobb. good at this. Jó. Jó, és akkor ezt Split most the dough ketté in half with a vághatom. knife. Roll it with a pin to flatten. That's starting to look like a pita. Nem olyan nagy, de nem baj. És szerintem most berakhatom a sütőbe. Wonderful. Now, while that's baking, let's start Jó. the fire under the grill. Press charcoal Ezt már with megcsináltam, light when és added akkor most peel off kell a marinade from the pork cubes. húst, Put meg 4 mindent cubes belerakni on meat skewer. ebbe. Jó. Így. Just listen to that sizzle. Így. Jó. Cook skewers of meat over the fire. Keep turning them so they don't burn. Meg kell forgatni, mert The pita smells perfect. különben Quick, gond lesz. don't let it burn. A pitát az előbb ráraktam a tányérra? Lehet, hogy nem is raktam az előbb a pitát a tányérra. Most így belegondolva. És átfordul, mint a valóságban fordulnál, It durva. smells positively divine. Ez még nyers Keep egy-két turning helyet, until szóval. all the pieces are done. Jó. It's fascinating to see how much these recipes have changed over the years. Szupi. Apparently, modern souvlaki is served with tomatoes. Oh, those didn't exist in Greece in my time. Nem is volt régen a szuflakihoz paradicsom, szóval ugye ez új dolog. Na, van egy kis rész, ami... Yes. Jó, Prepare a kilix of 1 part wine and 3 parts water. hát... Kevés... igen. És annyival több ilyen. Jó. És akkor már... Place the meal on the serving Jó, hogy a table izén kell and ring the tálalni. bell. Nagyon jó. Erről nem kell leszedni. Ez azért szuflaki basszus. Na, és akkor emellé jöhet a pita. Jó, azt mondjuk lehetne szebben is tálalni, de... Így. So this particular kilix is called a night cup. Whenever you are ready for me to try the food, Szerintem just ring kész that vagyok. bell. Minden No rajta rush, van. I'll be patient. Well, Na mutasd! let's give this a little Mit mondasz erre? Most sokkal ügyesebb voltam. Nem forraltam föl, meg jól tálaltam, és rajta van a pita is. I've got to say, that's some pretty good souvlaki. Nagyon tetszett I neki. think you've got this recipe down. Király, azt mondja, hogy sikerült. Na,
Azért a 3 csillag azért nem annyira Is nagyon there jó, any de... worry that can't be carried away by stabbing and grilling up little bits of meat on a skewer? És tök jó kis fotót is csinál, hogy nézett ki. A prezentáció az tetszett neki. A sütés nem, a recept sem, és a alapanyagok sem, szóval na. De most... most már átmehetek Kínába. Tehát eddig How voltam about you try Song Kínába, Dynasty vagy a China Görögországban, és next? mehetek Looks Kínába. like there's a Megnézzük lady who akkor a wants to kínai pass on a few konyhát. spring De festival csak ennyi lesz? dishes. 3, vagy később majd? 3, ilyen 6-9 recept lesz összesen? Na nézzük. Basszus. Mi az Isten ez? Make a Mi skewer van? with 6 hawthorn berries. Majd a leírásban leírom, hogy hány darab recept van benne. Videó leírásába. Na nézzük, make a skewer with 6 ilyen bizbasszal. Oké. 6 pieces per Right. steak for good luck. Well, I Nagy suppose any szerencsét az, even hogyha number hatot works, csinál. as long as it isn't a 4. Don't do 4 Csak 4-et these nem lehet. days. 4 is often considered to be extremely unlucky, because 4 is 4, and it sounds like death, which is 4. Érdekes, hogy hasonló indok miatt nem szeretik a Japánban is a 7-es, Now, in mert my ez egy sír, és time, az we a made Tanhuro halálra with Malay hangzik. shanja Elmagyarázta, hogy azért nem jó, mert hogy a Shanja halálra are super bitter though, hangzik hasonlatos a 4-es let's szám. throw in some sweeter fruits Basszus, you may be more történik. familiar with. És akkor most 2 másikat kell csinálnom, ez ott a kiwi. Az én ízlésemnek megfelelően lesz az kialakítva. A lényeg, hogy 6 darab legyen benne rajta. Giving people oranges for New Year's is such a fun tradition. The word for orange, ju, sounds like lucky, which is ji. Ez is So when you give someone an szerencsét orange, you hoz. say good luck or da ji da li. szerencsét jelent, hogyha narancsot vagy ha narancsot raksz valamire, vagy adsz valakinek, mert úgy hangzik, mint a kínaiul, mint a szerencse. Királyság. Lényeg, bármilyen számmal lehet, csak ne 4-jel. Az nem Looking jó. good. Now let's Kész. bring those over to the left wok. Menjünk oda, igen. És akkor 6, mennyi? 5-öt kell mernem ebbe. Bal kézzel, ki az, aki bal kezes? Tud merni vizet. 2, 3, 4, 5. Gondolom, hogy elég lesz, a csomó kilocsan, de mindegy. És akkor ezt most meg kell forralnom. Ja, nem? Jó. Use wood to start a hot fire under the wok. Forjál, víz, forjál! Add all the rock sugar to the water and let it boil. Na nézzük, az összes cukrot oda kell The left raknom. wok is ready to cook with. We want the candy to have a satisfying crunch, right? So you need to heat the sugar until it boils and reaches what we call hard crack temperature. Na mi van? Igen, várom, míg felolvad az... Once the skewers are coated, place them on the serving tray to cool off. Mi van? Oda kell raknom, hogy lehűljön. És Dip the teapot in the water bucket to fill it. milyen? Ó, teát is kell csinálnom, nagyon jó, micsoda dolgok vannak.
Bele kell mártani. Valami nem jó, mert a még nem mondta, hogy tündrim. Put the teapot on the already hot brazier. Bring it to a boil. Oké, ez már alapból meleg, és akkor most... Azért, Put 2 spoonfuls of oolong tea powder into the teacup. 1, 2, Pour boiling water over the tea powder to fill the cup. kész. Add 1 spoon of salt to reduce the bitterness. Az igen? Mikor rakunk sót teába? Belszarok. Na nézzük. Whisk the tea until a froth forms. Oh, make sure you whisk it really well. This Ez nem style of tudom, whisked micsoda. tea makes the top looks like it's covered in a layer of clouds. I think it's also how they make matcha in Japan today. Kész? Szupi. Place the meal on the serving table and ring the bell. Na jó, ezt oda tudom rakni, mert ez készen van, ezt tudom. So far, so good. De... Mi van? Ebben mit kell csinálnom? Ez vissza kell mennem, mert nem tudom. Tehát igen, felforraltam. Igen. Add all the rock, wait for the sugar to melt, then dip each skewer in the sugar syrup to coat the fruit. Értem. Make sure to cover all the fruit on Ne, hogy kiporuljál, te basszus. Jó, egy... Tehát ez ilyen nagyon édes, de hallod, olyan édes, hogy amúgy még a... Sós teával vágod? Yes, good. Now let's make the tea. How about a nice oolong? Szerintem kész vagyok, de megnézem, hogy néz ki. Well, I'd call it oolong today, but in my Elmúlt a time, füst we a called it teámon, szóval ezt wee még tea. kicsit még kavargatom. Meglegyen az a rohadt füst. Oké. Wow, I hope these taste as good as they Na look. nézzük. Na? Pretty good. A little more practice and you'll have it perfect. Ez 4 csillagot jelent? 4 csillag! Yeah! Nem tudok rockvilág Sounds csinálni, like de she 4 was csillag, happy with yeah. the Tong Hulu. You didn't Rockvilág, bring back any yeah. for me, did you? Just kidding. Azt a büdös! Nézd milyen jó voltam! Egyedül csak a hozzávalóknál volt valami kis probléma, de... Kicsit több víz kellett volna hozzá. Talán. De Ready for the next recipe? ennyi lett volna Something most about it így smells a a Ghost little Chefs fishy. ajánlata. Lost Recipes játék. Én szerintem ez egy jó kis játék, de majd mondom, leírom a leírásba, hogy hány darab recept van benne, mert ha 9, akkor nem biztos, hogy azt mondom, hogy de nagyon ajánlom, de hogyha több, akkor érdemes lehet megfontolni, illetve de hogyha van tervben az, hogy mondjuk ingyenes DLC-ként több recept lesz, akkor természetesen azt is beleírom a leírásba. De a lényeg az, hogy 9 receptre nem biztos, hogy ajánlanám, mert kevésnek tűnik, legalábbis $15 nem, mint amennyibe kerül. 10-ért talán, de mindjárt majd utána nézek, és akkor leírom nektek, hogy mi a szituáció. Én megköszönöm nektek a figyelmet, és remélem, hogy élveztétek a videót és a játékot. További szép napot kívánok mindenkinek. Sziasztok, hello, hello!